Vali! Már abszúrást kaptál az árnyékba? Mi az Isten ez? Tarts a függőbe! Egy ifa! Ifa! Hogy tartsa? Napszúrást kaptál az árnyékba, Vali? Nagy baj. Minket ez nem zavar. Mert mi? Előző pontot újra kell menni. Ne hülyeskedj, miért? A Peti elbasz. Nem akarom mások enni, de a Peti elbasz. Látod, ez a baj, hogy a Peti... Mondjad! Rám már ne hívd! Már jöttek egyszer, többször, ne kelljen. Ott jönnek mögötted. Te még nem látod, én igen. Téged visznek el, Valikám, most! Bang! Ez nem is rendőr. Lól. Beszed a mér. Ádám figyel. Ádám abrabla. Bálint abrakadabra, mikor rámegy este a babra. Mikor rámegy este babodra. Jó lenne, a mikor átjönne este. Megfogja a ciciket, és te is megfogod az övét. Kis papuskás. Bálint rajta vagy az ügyön? Őszintén. Rajta, csak az a baj, hogy